Éhes vagy? Megeszed a kezedet? Megeszed a kezedet? Mondjad, beszéljél. Mondjad. Mondjad, gyönyörűm. Igen. Te tudsz beszélni? Igen. Na gyerünk, beszélgessünk. Mondjad. Na, megálltad a kamerát? Megeszed a kis kezedet, te zsivány? Megeszed a kezedet? Pipus nem akar csücskázni. Nina, megeszed a kezed? Nina? Ninus. Ninuska. Nina. Mit nézel ilyen meretten? Megeszed a kezedet? Éhes vagy? Éhes? Mit kérsz enni? Kis rántott húsít? Azt kérsz, rántott húsít. Vagy nem? Mondja te is. Rántott húsít kérsz? Igen? Igen, rántott húsít. Hát, de még azt nem ehetsz, csak táborst. Még cici tejet. Igen, cici. Azt úgy a fingóját. Te ilyen dumás vagy. Igen, ilyen dumás vagy. Au. Mondja, te is, igen. Au. Au. Wow. Au. Azt